Ez a régi beragadt útvonal, és akkor map, keresés, akár a kedvencek. Ezt megnyomom, és itt már nem kicseréli, de itt már nem ragad. Tehát itt már nem csinál semmit. Várj. Ennyit, az már itt leállt. Vagy hogyha még egyszer megyek a map, keresés, egyéb, cím, és itt már várost, itt már nem csinál semmit. Tehát itt már nem tudom beírni egyiket se. Ezt már nem csinálja.